Na, sziasztok lányok és srácok ebben a mai videóban. Ugye rivals-ozni fogunk, de minden körbe rányomok, hogy random a fegyverekkel. Ha vesztek, akkor meg választhatok loadoutot. Vagyis, hogyha mondjuk, ugye megyek egy ilyen 1v1-et, akkor lejön most valakivel. Na mindegy, megyek egy 1v1-et. Ugye 5 körös, ahogy tudjátok. És hogyha mondjuk egyből elver, akkor én választhatom ki a loadoutomat, de elsőnek mindig ott az randomra kell nyomnom. Mert ott van ilyen kis ikon, de mindjárt megmutatom. És aki be akar engem friendelni, annak majd leírom a leírásba a nevemet. Vagy meg tudom mutatni is. Nem. Ott a nevem. Nem tudom mennyire látszik, de... Ja. Mit van, hogy médium, de még sincsen itt médium. Az az ember. Úgyhogy nem értem, hogy így ilyenkor ez milyen a bug. Remélem egy kis szintűvel dobódok össze, mert azért 300-as nem akarok kapni. Elég lesz egy 100-as is. A videón kívül játszottam. Bementem egy Free for All-ba, ilyen 400-as, 300-as, meg ilyen levelek voltak. Olyan random. Pálya is random lesz, ugye? Kérem, hogyha egy kört elvesztek. És jó, station. És akkor itt van, hogy random. Na ezt így sütütülü. Hát, crossból annyira nem vagyok vele jó, de kihozzam a tőlem telhetőt. Ez mi volt? Hacker. Milyen hacker lesz, leköveti a mozgásom. Ne ezt reportoljuk. Remélem látja az Epic Games. Like and ja, nem így kell írni a hacket. Így kell írni a hacket. Lefelelő, itt is ott talál el. Meg amúgy is. Jó. Fú, egy hackert le tudtam győzni. Ez nagyon béna hacker. Akkor tudná, hogyha pajzsozok, hogy így. Igen, ezt akartam mondani. És hogyha nagyon gyors vagyok, akkor nem tud eltalálni sem. Jó, remélem ezt vadnolják, ennek a izéjét leírom. Rivals only
alsó vonal 896. Ja. Be van kapcsolva a kapszlok. Hát jól lecsalt. Jó van. Ja. Jó, egynek ez vágok bele egyet, megnyitom a Discordot és feljelentem. Na jó, van, itt vagyok, elvileg be is jelentettem. Hát ja. Jó van, hogy most nem tartottam be ezt a izét, de most az a halálos, de na. Azért be kellett reportolni, mert most valakit... Na, én vagyok a 38. ilyen tüze, vagy milyen. Ja, win streakje. Úgyhogy jó. Úgy nem érdemes csalni. Ja, random. De miért, ha kicsit tudom, amivel mit kapok. Amúgy ez nem rossz. Jó. Akkor választok én. Ugye már most vesztettem egy kört. Jó, ez maradhat szerintem is így. Miért laggolok? Ja, mert United Kingdoms. Ha nem némítja le azért a kommenteket a YouTube, akkor akkor le lehet írni, hogy milyen videót legyen, vagy milyen videót szeretnétek, ugye? De ez mi? De mi? De, na. Nagyon laggolok. Még így is, hogy bekapcsoltam ezeket a dolgokat. Az, hogy nem kapta? Úgy elvileg ezek lecsökkentik a laggot. Na, de most randomol kell jönnöm. Na. Még az se indul. Amúgy, ahhoz képest. Legalább választhatok pályát is. Nagyon jó. Amúgy, ja, nem tudom, hogy akartok-e mondjuk olyant, hogy mondjuk ugye megmutatom a közheremet, vagy a beállításaimat, vagy valami ilyesmit. Úgyhogy, ja. De próbálok most egyre többet videót csinálni, de na, nem annyira könnyű. Úgyhogy, ja. Most várunk egy emberre. Akkor nem várunk emberre. Nem, most várunk emberre. Ja, és akinek nincsen meg a jumphead, annak majd csinálok egy ilyen shorts videót.
ha szeretnétek, hogy megmutatom, hogy hogy szerezzétek meg gyorsan és egyszerűen a jumpedet. Mondjuk annyira nem egyszerű, de na. Én arénára szeretnék menni. Jó. De miért Tox? Miért? Miért? Jó, demo értesítéssel nem foglalkozom. De ezt hogy felmenjek és katona, vagy mi? Ez betöri? Miért nem töri be? Akkor így megyünk be. De ez mi? Amúgy nem értem, hogy a telósok oda lőnek, és ott találódik el. Ja, nem izéltem olyat. Vagyis nem választottam. Na mindegy, akkor maradjon ez. És ahogy lássátok, van igen nekem a Battle Pass, vagy a Battle Pass, az a Season Pass, vagy mi. Jó. De én választok szerintem Sniper. Jó, legyen Flare Gun, katona és medkit. Mi sípol már? Fal mögött voltam. Hogy lő el? Hogy? Már rászokott, hogy mindig onnan jövök ki. Hova tűnt? Beszökött volna ide? És nem. Kis macska. De ez mi? Hogy talál el 20... Jó! Ja, nem jó. Mert randomot kell most hoznom így. Amúgy annyira nem rossz. Jó. De van medkitje. Hogy lő át a pajzson? Hogy lő át a pajzson? Honnan lősz van megint? A jó. Leteszteljük, hogy kajakát lő el falon.
Na végre, hogy meghalt ez az ember. De most randomot kell hozni. Annyira nem rossz. Amit alap loadout megkittel. Mi ez a hely? Mi ez a Singapore? Az messze van? Vagy csak valami angol elnevezés? Így. Ami ez nem csalás, hanem hogyha itt emótnál van ilyen, hogy tiptól, közben nyomjátok, és így le lesz automatikusan googolva, és ennek semmilyen hangja nincs. Szóval, hogy most kivárjuk a győzelmet. Vagy a vesztést. Ami annyira szerintem nem vagyok feltűnő. Mindegy. Nem akar megtalálni. Vagy meg akar találni, de nem tud megtalálni. És elvileg ezt én fogom nyerni, ugye? Miért ő kapja? Miért ő kapja? Miért? Miért? Jó. Most megyek egy... Noha, limit lesz be. Amúgy megnézhetnénk. Amúgy az nem hülyeség, amúgy. Ami mit ír a célja? Equip on weapon on slot. Ja. Ami milyen lenne, hogyha összes játékmód így egyben lenne. Lenne dobókocka is, ki lehetne ugye válaszolni, de lenne benne limitless oda, de double trouble is, ilyen parkourön kéne lenni. Úgyhogy ja, szerintem az jó lenne. Ja, meg Green Light, ugye a Chicken Game. Nem tudom, ez nektek mennyire tetszene. Mert szerintem jó ötlet lenne. Ilyen április 1-ére, vagy nem tudom. Nem tudom, hogy mennyire akartok egy Dominikkal videót. Vagy akkor jön Dominik is. Mindjárt, csak hogy ne lássátok. Mi a nevem, ugye? Még nem tölt be. Na jó van. Ó. Szia Dominik! Most videót forgatok. Olyan videó, hogy minden körbe, ha veszitek, akkor olyan fegyvert hozhatok, amilyent akarok. De ha nyerek, most legyen most izé. Ha nyerek, akkor meg randomot kell hoznom. Nem tudom, Dominik, te akarsz-e csatlakozni hozzánk, és hozzám a videóhoz? Akkor ezt gyorsan lejátszom. Szia! Nagyjából egy olyan 20 perce megy nagyjából a videó. Én arra gondoltam, hogy szerintem minden körben behozom a randomot. De nem, nincsen ilyen ötletem, hogy mit hozzak be. Jó, ez most meghalt. Vagy ez a macska, ez annyira jól néz ki. Majd Dominik bele lesz a macska a videóba. Jó, az nagyon easy így. Én kajak előbb is én írtam, nem randomoztam. Oh. Akkor az nem fékez meg na, késtől. Hogy lő hátra?
Na mindegy. Hol van? Vagy meg! Mindent bevetek. Dohozhatsz bármit. Á. Jó. Dominik, előbb valami, nem tudom, valami sírkebone, vagy nem tudom, valami ilyen szerveren voltam. Mert tudod, ott felülírja, hogy Germán vagy mi. Most valami Netherland. Pokolland. Azt hiszem, ha jól tudom fordítani. Jó, 75. De nem is. Elvileg 37,5 HP van. Figyelj! Jó. Gyere fel, jó? Nem jó. Még egy izéd van. Na végre már. Hú. Jó, most hozok megint randomot. Ugye? De már... Könyv. Le lehet fogyasztani a sacelt, most jöttem rá. Ezt ti tudtátok? Én nem. Permafrosttal, vagy nem tudom, frizréjjel le lehet, permafrosttal le lehet fogyasztani a sacelt. Végül is amúgy az entitásnak számít elvileg. Az ablakok is azok. De ablakot azt ugye nem lehet így leizélni. Lefogyasztani. Amúgy Dominik, te hol vagy? Én ágyódoltam, csak azt írt, hogy te már így elindultál itt a Play-nél egy. Hát ja. Úgy látom, hogy így meginvite-olta, úgy voltam vele, hogy ja, akkor legyen benne Dominik a videóba. A videóba. És ja. Már ugye ismeritek a videókból a narancska 0-0-át. Vagy 0-0 narancskát, na. Meginvite-ollak. Akkor jössz kihívásozni? Aha. Az jó. De nem tudom, táncolj, Dominik. Mutass valamit a nézőknek. Akkor nem mutass semmit a nézőknek. Ha Izzy úgy akarja, a játék úgy akarja. Ráugrik az arénára. Ja, nem választottunk random pályát, pedig azt is kellett volna. Na, Domi, ott van felül, hogy random. Bal sarokba. Na, azt kell megnyomni. Ja, én nagyon jót kaptam, de ellenszembest. Uzi, ez, meg ez. Az jó, nekem meg ez, meg ez, meg ez. Én nagyon szar. Az enyém jó. Jó, de mondjuk nekem csak itt az Uzi jó. Ó, megöltem saját magamat. Trovellel. Tomigányai vannak. Domi, most most vesztettünk, úgyhogy azt hozzuk, amit akarunk. Ja, én megint berandomoztam. Nem baj. Ma megint Netherlandban vagyunk. Úgy értve fent itt a sarokba.
Akkor ők milyen messze lehetnek? Úgy laggolok, mint mi sokat. Jó, megint azt hozunk, amit akarunk, mert megint vesztettünk. Eddig csak az első körbe kellett azt hoznunk, amit... Ja. Akartunk. Nőj meg! Nem! Jó. Akkor... És Dominik behoz snipert. Nem értem miért. Mennyi lefele a HP-ddal? Úgy van. Úgy tudja. Spírecske, spírecske. Megöltek, Domi, öld meg! Öld meg, Dominik! Annak a békának ne nézd meg, mi a neve. Ja nem. Annak a fehér gyereknek. Mi? Vicces kicsit. És nem hogy vicces, hanem ilyen... Na. Nézd meg. De miért kell csinálnod? De Dominik, egyszer vesztettünk és nem hoztunk más fegyvert. Na mindegy. Hát én hoztam. Ja, én elfelejtettem. Na mindegy. De na is jössz. Te is jössz. Ne joinolj, mert mi jövünk, aztán joinolj ránk. Na most már joinolhatsz. De Dana, nem joinoltál, már nem vagy itt. Megint vájtoltalak. Hogy jöttél be? Meg sem vájtoltalak. Dana! Meg sem vájtoltalak, de bejössz. A lobbiba. Őket? Nem. Ja, mert szerintem onnan invite-oltam meg, és akkor azért. Ja, szerintem az lehet. Random. Ja, de, Random. ja, mondd már el neki a szabályzatot Danának. Figyelj, Dana! Ha... Ja. Ha nyerünk, ha veszünk, azt hozunk, amit akarunk, de hogyha nyerünk, akkor mindig random, meg az elején is random kell hozni. De most jót kaptam. Rifle, Uzi, láncfűrész és gránát. Én meg sniper, shortit, riot pajzsot, vagy mi az? Riot shieldet. És lasszó. Grappler. Domi, egyedül vagy. 9 HP. 9 HP van. A többiek meg maxon vannak, azt hiszem. A 53-as azt tudom, hogy maxon van. Jó, most azt hozzunk, amit akarunk. Mert ugye vesztettünk. Nem, azt hozhatsz, amit akarsz. Most ebben a körben. Én szerintem ilyen. Ha megint nem nyernek, akkor
megint azt hozod, amit akarsz. Ja, mert ugye vesztünk, akkor azt hozunk, amit akarunk. Ugye ilyen segítségként, vagy nem tudom. Nem segítség ez, hanem ilyen jutalomként, vagy nem. Na mindegy. Akkor inkább nem is mondom ezt tovább. Mi van? Ő is él! Jó. Jó. Ja, és hogyha mondjuk 5-0-ra kikapunk, vagy 5-1-re, vagy valamennyire, akkor mi választjuk ki a pályát. Vagy mi választottunk azt, a pályát akkor nem kell randomon. De megint vesztettünk, hogy én inkább maradok ennél. Na, Dominik, segíts! Nekem is kell. Jövök. Honnan snipe-ol el? Olyan kis levelesek, de mégis milyen százasokat, és minket öl meg. Én addig reportolom. Oké, reportold. Mondjuk azért nem tudom mit, de mindegy, biztos. Rád bízunk. Bízom, Dominik. Szerintem ez jó lesz. Lány kapta 50-et. Kapja még a Bacon is a 50-et. Jó, halt. A másik is, a lány is kapta az 50-et, azt hiszem. Ma csak fiú van. Mindjárt az is kapja az 50-et. És úgy értve lángból. Az hogy nem lőtt? Megsimolgattam, és pont addigra lett vége. Jó, de most randomat kell hozni, Dana, Dominik. De nem is random. Jó, RPG-t meg Grapplert. Te meg bót Ez kaptál? nem jó. Hallod? Bob, Shorty, Speed. Lelöktek engem. Nekem Bob, Shorty, mi ez? Spear és Flashbang. Ja, te dobtad előbb a flashbanget? Aha. Ja, megkaptam. Kétszer is. Nagyon jó. És azért lejöttek, és azért haltam most meg. Dominik? Annak azt hiszem 60 HP-ja volt, vagy mennyi? Nem tudom. Van speared, Dominik. Jó, még 3. Ott az oldalán a feketéknél ott fel tudsz menni itt. Ott azokat, hogy úgy igen. Úgy. Ez nagyon erős, mert ilyen 30-akat sebez, azt hiszem, így. Egy lövés! Jó, azt hozunk, amit akarunk. Dominik, azt hozunk, amit akarunk most. Azt neki úgy honnan van téktől? Annyi kulcsot hogy gyűjtött ki? Lehet pay to win is. Akkor majd őt is reportolom. A pay to win-ság az nem cheating, Domi. Nem érdekel. Akkor engem is reportolsz, mert én is cheater, vagy a izé vagyok. Hát én nem reportolok. Most jöttünk rá, hogy mindjárt Dominik lereportol, mert fizetek a játékba. Nagyon jó. De ez mi ez a játék? De... Ja!
szépen Kettő kulcs. Most éppen széttéptem a párnámat. Úgy csináljátok, nézzük, széttéptem a párnámat. Kicsit sajnálom. Donának már lesz a kés. Még 2 kulcs. 2, az nem sok. Van Daily questje. Domék van Daily-ja. Bal oldalt majd nézze meg. De most randomot kell vennünk, és vesztettünk, ezért azt a pályát választjuk, amit akarunk. Én Factory-t akarok. De most azt választjuk, amit akarunk. Jó, akkor te izét akarsz. Donna Chest, vagy Bridget, vagy Stationt, ha jól látom. Ja, nem. És Dominik győzött. Na, jó van. Most random? Aha. Ja, ne. Jó van, akkor nekem meg kell halnom. Én nem randomt hoztam. Sziasztok! Dana, te vagy egyedül. Ne hallj meg, Dana. Még viheted valamire. Jó van, most már tényleg vesztettünk, úgyhogy nekem itt is. Itt, na. Szetet se kell, vagy ilyen loadoutot se kell csinálnom. Ó, 50-et kapta! Hogy Spear-rel elsnipolt. Na, első sebzésem Spear-rel, azt hiszem. De ilyen lövéssel. Ja nem, már volt ilyen sebzősem. Mindegy. De random. Igen, random. Jó, kaptam snipert. Hát én meg nem. Én bombot kaptam, de a bomb az olyan szar. Hogy? És hogy pattantam oda fel? Ott voltam alul. Annyira néztem ki, hogy lássak mindent. 1 almafa, 2 katica, 3 kiskacsa, 1, 2, 3. Donna nagyon elénekelli. Megint random. Jaja. Anna. Jó, sniperbe smoke granát. Nézzé, flamethrower meg jumped. Szuper, most köszi, hogy ide raktad. Mit? Jumpedet. Ja, szívesen. És megölnek. És Domi, te vagy egyedül. De elöltötted a tüzemet! Vagy a flare gunomat, vagy mi az? Olyan már a videó 40 perce van, és 20 perce jöttében nagyjából. Ja, nagyjából olyan 20 perc, vagy kereken 20 perc. Nem tudom. Megint random. Nem, most azt hozzunk, amit akarunk. Jó, 100-at kaptam egyik. 50. Happy. Jó, nem tudok segíteni, Csak hogyha megölöm. Úgy az, hogy ilyen gyors, láthatatlan szinte. Jó. Ők akarták. Most megint azt hozol, amit akarsz. Jaja. Én véletlenül sem maradtam ugyanaznál. Annál.
De amúgy Domi, hogy halsz meg ilyen gyorsan? Megöltek. Hát de hogy öltek meg ilyen gyorsan, akkor úgy kérdezem. Nagyon menekül. Lefele lő, vagy nem tudom, oldalra, és felette vagyok, és eltalál. Úgyhogy jobbra. Nézzétek! Itt vagyok én. Ez a kör vagyok én. Ez az ember arra lő, így, Jó! és így eltalálva, hogy Dominik, vagy nem tudom, Donna meg megölik. Állom most random. Jó, És a legrosszabb. Jó, én ilyet kaptam. Meg Bedkitet. Csak a tortilla jó nekem. Nekem meg a pisztoly meg a kép. Nekem ez jó. Hogy ölt meg ilyen gyorsan? Uá. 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 Elsötétül a kép, aztán meg megölnek burst rifle-lel. Vagy burst rifle-lel. Most? Bármit hozhatunk, ugye? Pillangó. Száll az agyamba, vagy nem tudom. Elfelejtettem játszani, vagy nem... No. Elfelejtettem játszani. Itt HP-d van, Dominik. Mennyi 2? Domi, ne idegeskedj, most megint mi választunk pályát. Ez egy 50 perces, akkor még van egy 7 perc nagyjából. Jó? Ez olyan 2 perc szerintem. Jó, meddig meghúzolgat. Dani! Dominik! No, én Factory-t akarok. Mi volt az? Nem tudom. Kifújtom az orrom. Jó! De Jó! nem utálatos pálya. Nem jó. Jó, van késem. Az jó, nekem meg van íjárom, meg gránátom, meg revolverem, meg van kezem. Igen. Nem érek rá. Tróverje van. Látom. Jó, azt... Most olyan jó lenne a játéktól egy medkitet, ha kaptam volna. De már... De most azt válaszunk, amit akarunk. Na, ennek a végén, a körnek a végén, vagy menetnek a végén, szerintem már vége is lesz a videónak, mert meg lesz a 50 perc nagyjából. Jó, akkor majd elköszönök. De ők nyertek meg így, nem hoztam randomokat. De oldalról előről ölnek, hátulról ölnek és balról ölnek. Istenem!
Jó, leégetem a fejüket, Dominik. Leégetem a fejüket, jó? Jó. Ez most szoktak tenni a Az Dominik. Dominik átugatja azt a nagy rámpát. Most próbálja megölni a ellenfelet, nem sikerül, de Dana belopja a killt. Most így körbeírtam, hogy mi történik. De randomot kell hoznunk, nagyon jó. RPG! Jó, ez a kettő amúgy jó, meg még... Mi? Hogy írul a Gunblade? Amúgy az jó, csak... Benne volt a Battleaxe Best Programra. Jó! A Battleaxe amúgy az OP. Ha tudsz vele játszani, az nagyon OP. De be, én öltem meg az előbb a mustát. Ez mi? Tűn! És mindegyik csillagos. És mindegyiket Dominik ölte meg, ha jól látom. Az egyik asszik volt. Ja, nekem volt egy elimination, azt hiszem. Jó, átcsúsztam. Bazd meg. Amúgy nyertünk, azt hiszem. És én Aha. nem randomoztam. Én nem randomoztam, de ugyanazok voltunk. Most. Jó, hozok ezért, hogy gyorsabbak legyünk. Én azt vagyok, amit akarok. Pali! Miért vagyunk ilyen bénák? Jön egy pay-to-winekkel dob be. Most jössz rá. Ott guggolgat téged. Ugalgatok neked. Na jó van, gyertek elköszönni ide a gácshoz. Na jó, ennek a videónak vége, iratkozzatok fel, és lájkoljatok. 3, 2, 1. Sziasztok! Sziasztok!